A következő kiállítás túlmutat önmagán egészen egy koncertig, ami közös bennük az a VHK. 9 év után újra vágtáznak a halott kémek, méghozzá április 25-én este 8 órától a Petőfi Csarnokban. A közelgő koncert részleteiről többet kiállítással egybekötött sajtótájékoztatón tudhattunk meg, ahol a ház igazgatója Fogarasi Lajos, a VHK alapítója dr. Czakó Sándor, a kiállítás művésze Barcsik Géza grafikus, valamint az együttes vezetője Grandpierre Attila beszélt. Az egész életemben érzem azt, hogy ez a fajta zene az sorszerűen megvalósul. Sokszor nekem kell utána gondolnom, hogy mi is ez, ami kijön, ami meg akar valósulni sorszerűen, és a Vágtázó Életerő is egy ilyen zenekar, ami a mindannyiunkból, akik a zenekarnak a tagjai, közösen születik meg. És itt arról van szó, hogy ez a sorszerűség, ez valami olyasmi, ami túl van a földi életen. Létezik egy olyan túlvilág, amivel érdemes nem csak a halálos ágyunkon kapcsolatban lenni, hanem még sokkal jobb ennél, hogyha az ember minden nap, illetve a földi életében, még fiatalon és ereje teljében kapcsolatban tud állni azokkal a sorszerűséget hordozó erőkkel, amik az ember életét a legmagasabbra akarják rögzíteni. Én a Vágtázó halott kémek grafikusa voltam, amíg működött a zenekar, és az összes borítót láthatják az érdeklődők. Még bakelit borítók készültek úgy szép nagy méretben, 30x30 centisben. A plakátokat, a korabeli plakátokat a 80-as, 90-es évekből, néhány díszletelemet, a régiek közül is, és a most aktuális koncertre is készült már 2 elem, ezt is láthatják az érdeklődők, és hát abban az időszakban, amiket készítettem, önálló festményeket, azok is tükrözik azt a világot, amit a VHK-ra jellemző. Mennyire volt nehéz, vagy mennyire volt feladat mondjuk a VHK szellemiségét vizuálisan megjeleníteni? Nem volt könnyű feladat, nagyon közel áll hozzám, de az Attila olyat kért, amit majdnem lehetetlen megcsinálni 2 dimenzióban. Mindig 4-5 oldalas leírást kaptam a borítókhoz, aztán vagy figyelembe vettem, vagy nem, de a szellemiség az megmaradt. Minden esetre egy filmforgatókönyv volt, amit egy filmen belül meg lehet csinálni, mondjuk egy félórás filmen belül, de ezt nekem 2 dimenzióba kellett megalkotnom, és hát az úgy rögtön hatnia kellett. A VHK zenéje az az ős magyar sámánhit zenéjéből, illetve szellemiségéből táplálkozik, úgyhogy ami motívumokat gyűjtöttem eleinte sziklarajzokról, őskori ábrázolásokról, és ezeket aztán már én újraalkottam, szóval, hogy a mai világnak megfelelően a technikákkal is, de igyekeztem olyan technikával dolgozni, ami ezt a frissességet, meg ősiséget egyszerre visszaadja, hogy hagyományos kézműves technikákkal, batikkolással, karcolással készítettem, azon kívül, hogy hipernaturálisan is meg voltak festve részletek a borítókból. A főleg az egyesek szerint minden idők legnagyobb etnopunk zenekarának tartott VHK tagjaiból alakult új formáció a Vágtázó Életerő néven tartja várható újabb katarktikus előadását 25-én.
Mestján Ádám, Molnár Milló, gitáros Fenomén, és hol van a Fritz? Fritz, ne bujkálj! Aha, éppen játékosan eltűnt a szomszéd háta mögött, és Szabó Kristóf éppen dolgozik, úgyhogy nem tudott elszakadni munkából. Azt szokták mondani, akik eljönnek a VHK koncertre, és szerintem ez most is remélem, hogy nagyon remélem, és nagyon úgy néz ki, hogy így lesz a Vágd az életerő koncerten, hogy itt szélesebben nyílnak a világ kapui, és sokan mondják, az életük legfontosabb élménye ez a koncert, amikor VHK vagy Vágd az életerő, vagy Vágd a csodaszarvas koncertről van szó, mert valahogy az élet sokkal nagyobb annál, mint ami a fejünkben van erről, és itt kivágódnak ennek a sokkal szélesebb életnek a kapui. Ez a formáció mennyire alkalmi, illetve ez most egy hosszú távú együttműködés lesz? Hát most egyelőre ez egy olyan nagy esemény a számunkra, hogy csak erre összpontosítunk, és nagyon magasra tette a VHK a lécet, sokan mondják, hogy a világ legjobb zenekara, és nem akarunk ezen túl gondolkodni, csak azon vagyunk, hogy ez a lehető legjobban sikerüljön. És hogyha úgy lesz, akkor remélem, hogy lesz folytatása. 5 éves koromban kijelentettem, hogy én énekes leszek, anélkül, hogy igazából mondjuk ezt én akkor el tudtam volna magyarázni. És attól kezdve egyre többször éreztem olyan különleges elragadtatást, és különleges tudatállapotba kerültem a zenétől, amitől úgy éreztem, hogy nekem ez az életem, és valóban így van. És itt egy olyan közösségről van szó, olyan baráti közösségről, ami még sokkal szélesebbre tudja kitárni a világra a kapukat, úgyhogy ennek meg kellett történnie. Mi a célja ennek a megnyilvánulásnak, illetve mi a mondani valója? A célja az, hogy az emberiségnek, illetve a közönségnek megmutassa azt, hogy lehet másként is élni, hogy az élet sokkal gazdagabb, sokkal fontosabb annál, mint ahogy azt manapság általában a hétköznapjainkon gondoljuk, és hogy érdemes ezért ezt az életet szem előtt tartani, mert akkor lesz igazán értékes az életünk. Sokan, akik nem ismerik ezt a zenekart, esetleg tartanak tőle, akik felszínesen hallanak róla, vagy ismerik, mert ugye valahogyan mindig bejön a sámán szó. Nekik mit üzen? Azt, hogy a sámánizmus az csak egy kis morzsa, hogy mondjam, már élettelenné, fejlődésképtelenné vált része a hajdani magas kultúrának, ami még teljes volt, és a világegyetem egészével összekapcsolódott. Az ember azért ember, hogy emberré váljon, hogy ezt a teljességet magában hordozza, ettől nem kell megijedni, hanem bármennyire is szokatlan, az embernek minden körülmények között helyt kell állni. Akármilyen társadalomba születik, akármilyen fogyasztói társadalomba születik, nekünk Isten és ember előtt az a feladatunk, hogy teljes emberré váljunk, és ebben segít ez a zenekar.